Újhely Zsuzsanna vagyok, 39 éves. Hát ezzel a problémával én már szerintem jó 10, de lehet, hogy 15 éve is küzdök, és azt kell mondjam, hogy tulajdonképpen az elmúlt 14 év az teljesen felesleges volt ennek a tükrében. Az utolsó, tehát ez a konkrét beavatkozás nyújtott látható eredményt. Egy bankban dolgozom, a munkám során elég sokszor kell képviselnem a cégemet, bíróságon, rendőrségen, tehát nem mindegy, hogy hogy nézek ki, hogy jelenek meg. Ez is adott egy olyan fajta biztatást, illetve szükségét láttam ebben annak, hogy lépni kell abban, hogy nézek ki, hogyan jelenek meg az emberek előtt. Nem mindegy. Szerintem egy nőnek, akinek egy fontos ékszere a hajkoronája, akár hosszú, akár rövid, ez nagyon nagy problémát jelent, önértékelési problémákat, kisebb rendőrségi érzést, és onnantól kezdve, tehát amikor nekem ez a probléma előadódott, én nem is tudtam mással foglalkozni, tehát akár ezt a tükörben néztem, mindig azt láttam, ha valaki rám nézett, és nem a szemembe, hanem föntebb, akkor biztos azt nézi, és biztos észrevette, és akármit csinálok vele, biztos látja, úgyhogy nem véletlenül léptem én erre az útra, és most meg a másodjára. Hát én előzőleg próbálkoztam nagyon sok mindennel, elsősorban belsőleg, külsőleg, kenőcs, hogy mit eszem, milyen vitaminok, és biztos valamennyit használ, de tulajdonképpen látványos eredménye egyáltalán nem volt. És az a mindennapi procedúra, hogy fél órákat állni a tükör előtt, hogy tincsenként, hajszálonként beállítani ezt a frizurát, hogy valamit mutasson, legyen valamilyen formája, és én ezt tudjam vállalni, hogy ezzel kimegyek az utcára, hát ez egy akkora probléma, folyamatos probléma és idő és minden, hogy azt mondtam, hogy igen, pénzbe kerül, biztos fájdalomba kerül, biztos fáradtságba kerül, de akkor legalább ennek lesz egy látható eredmény, egy kézzelfogható eredménye, mint ahogy a hónapokkal ezelőtt történt beültetés, most már meg is lett. Hogy érzed, milyen lett az eredmény? Az elvártnál jobb, rosszabb lett? Én szerintem nagyon jó lett az eredmény. Februárban volt a beültetés, ugye most van december közepe, eltelt úgy jó pár hónap, május, június, július, akkor még azt mondtam, hogy nem, hát ez semmi értelme nem volt, csak a pénzkiadás, a fájdalom, a procedúra, és aztán augusztusban lett annyira látványos az eredmény, tehát tényleg egyik napról a másikra lehetett észlelni, hogy micsoda különbség lett. Ki lehetett bírni a beavatkozást? Szerintem maga a beavatkozás az egyáltalán nem volt fájdalmas, már az elejétől kezdve az első pár érzéstelenítés szinte észrevehetetlen volt, utána többi meg már egyáltalán. Ami ezben az egészben említés inkább kellemetlen volt, kényelmetlen volt, mert egy picit tartsd ide nyakad, hogy minél jobban hozzáférjek, meg mondjuk egyféle pozitúrában kell ülni egy fél óra hosszat, ez kényelmetlen. De úgy konkrétan szerintem nem volt rossz. Környezetedben is észrevették a változást? Akkor nem, akkor egy picit, tehát ugye konkrétan műtét után akkor ez egy kicsit ilyen problémás volt, hogy hogyan ne látszódjon az a terület, ahonnan kivették, de viszonylag ez is egy ilyen 2-3 hét alatt áthidalható volt. Július-augusztustól kezdték azt mondani, hogy hogy mi történt, hogy látható az eredménye, illetve ők nem is tudták, a nagy részük nem tudta, hogy egyáltalán itt valami beavatkozás volt, mert meg lehetett úgy oldani, hogy ezért nem közöltem mindenkivel, és csak úgy mondták, hogy észrevehetően sokat javult.